Hallom közméte, hogy a lányának gyereke lett. Kikérem magamnak, ez rágalmazás. Az én lányom még nem szült gyereket. Na ne mondja, a saját két szememmel láttam, hogy ült a parkban és szoptatott. Na és, ideje van, teje van, miért ne szoptasson? A fiú, az apa és a nagyapa Párizsba utaznak. Nagyon kellemesen érzik magukat, mindegyikük külön-külön szervez magának programot. Másnap kiértékelik az élményeiket. Azt mondja a 20 éves unoka, hogy ezek a párizsi nők milyen tüzesek? Erre rávágja az apa. És milyen szenvedélyesek? Mire a nagypapa. És milyen türelmesek? A tündér szép király kisasszony elhatározza, hogy férjhez megy. El is mondja apja urának, hogy hirdesse szét hetet 7 országra, de csak ahhoz megy, aki kiállja a próbát. Kihirdetti a király, és özönlenek a hercegek, grófok, válogatott cigánylegények. Igen ám, de sorra megbuknak a vizsgán. Egyszer arra jár egy szegény vándorlegény, és beáll a sorba, ő is szerencsét próbálni. Nevetik is a hercegek, grófok, válogatott cigánylegények, hogy mit akar itt ez a csóró, szerencsétlen, hiszen ők sorban kudarcot vallottak, mivel mindenki próbálkozhat, egyszer a vándorlegény is sorra kerül. Menjünk ki, sétáljunk egyet a tündérkertben, invitálja a királylány. Kimennek és elmennek a csilingelő aranyalmafa alatt, átmennek a szóló szőlők között, és elérnek az ezüstpatak partjára. Ott a tündérszép lány lehúzza az ujjáról a gyémántokkal ékesített aranygyűrűket, és bedobja a patakba, majd azt mondja a legénynek, vedd ki, és add a kezembe. A szegény vándorlegény úgy tesz, ahogy a király kisasszony kérte, mire az megszólal. Az a sok idióta meg mind a patakba ugrott. Fizika vizsga, bemegy az első áldozat, a vizsga biztos mondja. Kisasszony, egy vonaton utazik, és nagyon melege van, mit csinál? Lehúzom az ablakot. A lehúzott rész felülete 50 négyzetcentiméter, 80 km/h megy a vonat, 40 km-es déli szél fúj, hány perc alatt cserélődik ki a levegő a kabinban? Persze, hogy megbukik a vizsgázó, a folyosón elmondja az osztálytársnőjének. Bemegy ő is. A vizsga biztos kérdezi. Vonaton utazik, és nagyon melege van. Mit csinál? Leveszem a pulóveremet, már nagyon melege van. Mit csinál? Leveszem a nadrágom és a toppom, és ha egy fiú iskolatársával utazik, aki meg akarja dugni, engem az egész kolesz megdughat, kérem, de a vizsga végéig nem húzom le az ablakot. Egy csinos nő szállást kér egy motelban, de telt ház van, és csak olyan szobát kap, amelyikben 3 férfi lakik, de csak egyetlen ágy van. A 3 férfi alkut ajánl. Felteszünk önnek egy találós kérdést, ha tud rá válaszolni, akkor ön alszik az ágyban, ha nem, akkor addig dugjuk magácskát, míg rá nem jön a megfejtésre. Oké? Halljam a kérdést. Kicsi, vörös, bozontos farkú, kis erdei állat, fákon ugrál, és szereti a mogyorót. Reggel a szobapincér benyit a szobába, és látja, hogy 2 férfi holtan fekszik az ágy mellett, a harmadik pedig a nőt fűrészeli, és kétségbe esetten lihegi a fülébe. Mondd már ki, hogy mókus! Mondd már ki, hogy mókus!
A királynő látogatást tesz a flotta legnagyobb hajóján. A tengerészek felsorakoznak, a látogatók éppen a hajóhídon mennek át, amikor feltámad a szél, és meglebbenti a királynő szoknyáját, amely alatt nyitott fenekű bugyogó van. A híd alatt álló sorban az egyik matróz felvihog. A protokoll főnök észreveszi és utasítja a kapitányt, hogy szigorúan büntesse meg a fegyelmezetlen tengerészt. Egy hét múlva a kapitány jelent. A rendbontó 3 napos elzárást kapott. És mi tartott ilyen sokáig? A teljes szabályzatot át kellett néznem, hogy találjak egy idevágó paragrafust. És melyik volt az? Ha a matróz a hajón rést lát, és azt nem tömi be, 3 napos elzárással büntethető. Két parasztlány lapos tetűt kap, szeretnének orvosságot a bajra, ezért bemennek a városi gyógyszertárba. Sajnos azonban a gyógyszertáros nagyon prűd, szigorú, vallásos ember. Az első lány megpróbálja. Kérek gyógyszert punci tetű ellen. Mars ki, nem szégyelled magad, így beszélni? A másik lány is megpróbálja. Kérek szépen gyógyszert szemérem bolha ellen. Hú, kislányom, amiért ilyen szépen kérted, szívesen adok, de mennyit kérsz belőle? Hát, úgy 2 puncira valót. Őszinte részvétem, Paraj úr, hallottam, eltemette a feleségét. Hát, mit is csináltam volna, ha egyszer meghalt? John lázasan készül a Karennel tervezett első randevúra. A lány azzal kecsegtette, hogy a szülei este nem lesznek otthon. Készülve a rég várt alkalomra, John betér a gyógyszertárba. Este, amikor a lány házához ér, megdöbbenve látja, hogy a szülők még nem indultak el. Milyen szerencse, mondja John Karen szüleinek, ugye, mi is csatlakozhatunk? Megőrültél? Nem is mondtad, hogy a színházért jobban rajongsz, mint értem? Te viszont azt nem mondtad, hogy a papád a patikus? Egy férfi elmegy a nőgyógyászhoz. Főorvos úr, maga tette fel a spirált a feleségemnek? Igen, én. Akkor legyen szíves levenni rólam. Az idegen légió különleges alakulatába nem könnyű bejutni. Aki itt akar szolgálni, annak a felvételi vizsgán egyhuzamban meg kell innia 1 liter rumot, kezet kell fognia egy jegesmedvével, és egy teljes éjszakán keresztül együtt kell lennie egy kielégíthetetlen nővel. Egy széles vállú, kemény fiatalember áll a bizottság elé, hamar túljut az első próbán, pillanatok alatt bekapja a liter rumot, aztán maga biztosan besétál a jegesmedve barlangjába. Eltelik egy fél óra, amikor csapzottan, sebesülten megjelenik a barlang szájában a fiatalember, és szétterpesztett lábakkal megáll odakint. Na, melyik nővel kell kezet fognom? Az öreg Juli néni odahajol a gyóntatószék rácsához, és szégyenlősen mondja a tisztelendő úrnak. Gyónom neked, atyám, hogy a szomszéd Tónia úgy elkapott engem, megmarkolászott mindenütt, aztán bevágott a szénakazalba, és úgy megizélt, hogy ketté állt a fülem. No de lányom, hát ilyet tenni,
egy tiszteletre méltó idős asszonnyal? Nem most volt, atyám, hanem úgy 50 évvel ezelőtt. 50 éve? Hát akkor miért most gyónod meg, lányom? Azért, tisztelendő atyám, mert jól esik még emlékezni is rá. Cikoráné azt mondja az urának: a szegény, néhai első férjem nem esik el a háborúban, sosem lettem volna a feleséged. Bizony, ilyen szörnyű dolog a háború. Egy pasas a bárban iszogat, majd kimegy pisilni a vécére. Egy negyed óra múlva visszatér, leül a helyére, közben folyamatosan motyog és átkozódik, sorra rendeli a feleseket és hajtja le egymás után. A pultos megkérdezi, mi a baja. Képzelje, az előbb kimentem pisilni, és amint ott álltam a piszoárnál, valaki a hátam mögé osont, majd pisztolyt nyomott a fejemhez, és azt mondta, hogy vagy szakszizok neki, vagy szétlövi az agyamat. Jézus Mária, ezután mi történt? Mi történt? Hát hallott pisztolylövést? Padlizsán azt mondja Reteknek: engedd meg, hogy bemutassam neked az én 3 hetes kis feleségemet. 3 hetes? Ahogy én satszolom, megvan ez 50-es is. A fiatal asszony kimerültségről panaszkodik kezelőorvosának. Talán a munkája megerőltető? Kérdi a doki. Nem, könnyű munkám van. Lehet, hogy a gyerekei fárasztják ki? Nincsenek gyerekeim. És milyen gyakran él nemi életet? Havonta 3-szor. Hát akkor ez a kimerültségének az oka. Javasolnám, hogy hagyja ki legalább a vasárnapot. Nem tehetem, doktor úr, akkor jön haza a férjem. Két színésznő beszélget. Hallom, újra férhez mentél, na és most ki a férjed? Várj egy pillanatig, itt van a névjegye a táskámban. Az ifjú hölgy felhívja a partner szolgáltatót, hogy estére küldjék el neki a cég legkeményebb pasasát. Este dörömbölnek az ajtón, a hölgy izgatottan kinyitja, és döbbenten látja, hogy egy nyomorék kisember állott, se keze, se lába. Maga lenne a cég legkeményebb pasasa? Igen, én. És mivel tudja ezt bizonyítani? Már bizonyítottam. Hogyan? Mégis mit gondol, mivel kopogtam? Kónné a Balatonon nyaral, amikor hazautazik, meséli a férjének. Képzeld, az egyik este egyedül sétáltam a Balaton partján, egyszerre csak kinyúlt egy kéz az egyik bokorból, berántott és megerőszakolt. No, és kiabáltál segítségért? Nem kellett neki segítség. Bűnös vagyok, tisztelendő atyám, mert bebújtam a kazalba egy fiúval. És mi történt? Le akart vetkőztetni? Ó, nem. Talán megcsókolt? Ugyan, minek tetszik engem nézni? Hát akkor fogdosott. Rá is ütöttem volna a kezére. Hát akkor mit csinált neked? Gyereket? A háború alatt orosz katonák foglaltak el egy falut, Saláta házát sem kímélték meg, a kapitány így rontott be. Itt vagy rablás, vagy erőszak lesz. Ebben a pillanatban megjelent Salátané, mire a kapitány elkiáltotta magát. Rablás lesz.
Ahmed nősülés előtt áll. Nagyon tetszik neki a mennyasszony, egyedül a lábát találja túl nagynak. Mondd csak, édesem, miért ilyen nagy a lábad? Hát csak azért, mert sokat járok mezitlába forró homokon. A nász éjszaka után Ahmed megkérdezi. Mondd csak, drágám, járkálás közben le is szoktál te ülni abba a forró homokba? Két barátnő beszélget. Azért én nem értelek téged. Rendben van, hogy szeretőt tartasz, megértelek, de egyszerre kettőt? Hát ez erkölcstelen. Esküszöm, ez a kettő az egyetlen. Az orvos a vizit alkalmával kérdezi a beteget. S mi a baja? Megy a hasam. S régen? S régen a fenét, egyenesen a gatyámba. A villamos megállóban egy fiatal csinos nő cigarettára gyújt, egy idősebb hölgy nagy nemtetszéssel szemléli a mozdulatot, és hangosan megjegyzi. Inkább lefeküdnék az első szembe jövő férfival, semmint az utcán rágyújtsak. Higgy el, én is, de most sajnos munkába kell mennem. Náthás vagyok, Lajos, mondja, miért bújik annyira hozzám? Meg akarom kapni, mancika. Galagonya a tengerparton sétál, és sóhajtozva bámulja a vizet. Egy ismerőse megszólítja. Mondd csak, mit szomorkodik, Galagonya úr? Ne is kérdezze, az első feleségem ezen a helyen fulladt a tengerbe. Ugyan, Galagonya úr, ne gondoljon rá, régen volt. Van új felesége, kedves, csinos, okos asszony. Igen, de az Istennek sem akar fürödni. Szülőnőt visznek rohamkocsival, az orvos megkérdezi menet közben. Mondja, hányadik gyerek? Második. Az elsőt Hüvei úton szülte? Nem, a Tétényi úton. Családi perpatvar, az asszonynak be nem áll a szája, szinte lélegzetvétel nélkül kiabál. Ebbe a házasságba én hoztam mindent, a lakást, a bútorokat, a kocsit, a készpénzt, a vállalkozást. Hát mit volt neked, mielőtt összeismerkedtünk? Nyugalmam, fiam, nyugalmam. Mondja John a barátjának. Sam, volt egy rémálmom. Azt álmodtam, hogy Pamela Anderson, Julia Roberts és a feleségem vitatkozott, hogy melyikük válasszon férjének. Ezt nevezette rémálomnak? Igen, a feleségem nyert. Tánc közben a férfi érzi, hogy sürgősen ki kell jutnia az illemhelyre, szeretne szalonképesen elnézést kérni a partner nőjétől, hosszasan morfondírozik, majd megszólal. Bocsánat, hölgyem, magára kell hagynom egy kis időre, szeretnék kezet fogni azzal a barátommal, akit még ma este mindenképpen bemutatnék önnek. Saláta elmegy az orvoshoz. Doktor úr, éjjel az ágyban, nagyon hidegek a lábaim, mondja, mit csináljak? Ó, hát ezzel én is így vagyok, de olykor bedugom a lábfejemet az asszony két combja közé, és azonnal átmelegszem. Próbálja ki maga is. Örömmel, és mondja, mikor mehetek el a nagyságos asszonyhoz? A 40 éves érettségi találkozón iszogatnak a hajdani diákok, néhány pohár után feloldódnak a gátlások, és persze
A nő a központi téma. Mondd csak, neked, hogy megy pajtikám? Köszönöm, elég jól, hetente 2-szer. Nem úgy értem, otthon hogy megy? Otthon? Sehogy. Répa találkozik az utcán Retekkel. Mondd csak, te hová sietsz? Megyek, megkérem a Soros György lányának a kezét. A Soros lányának? Hogy gondolhatsz ilyenre? Hát van valami esélyed? Igen, 50%. Hogy? Úgy, hogy én már akarom. Batman és Superman beszélgetnek. Te Batman, nem fogod elhinni, mi történt velem. A múlt héten éppen egy sziget felett repültem, amikor megláttam egy sikoltozó, széttárt lábú nőt. Azonnal leszálltam és jól meg. És nem lepődött meg? A nő az nem, de a láthatatlan ember nagyot visított. Cékla és Dinnye beszélgetnek. Cékla megkérdezi. Mondd, miért nem akarsz te azzal a Retekkel társulni? Hát csak azért, mert a Retek valamikor feleségem vőlegénye volt, de nem vette el. Ez ok? Igen, csak nem fogok egy olyan emberrel társulni, akinek több esze volt, mint nekem. A gazda kora hajnalban felkel, felhúzza a tegnap vásárolt új csizmát, és pucéran sétál föl alá a szobában. Felesége az ágyból figyeli, és így szól hozzá. Hát az ottan miért lókkendnek? Mert nézegeti az új csizmámat. Hát, vehetne már Kend egy új kalapot is. A lovag keresztes háborúba indul, előbb azonban szépséges fiatal feleségére erényövet csatol, hogy megóvja minden kísértéstől. A kulcsot átadja a legjobb barátjának, hogy gondosan őrizze meg. Felnyergeli lovát és elindul. Fél órával később vágtató lovon barátja utoléri, és a sietségtől elfúló hangon azt mondja. Állj meg, Tankréd, rossz kulcsot adtál! Ennyi Pistike, mindig csak a szex jár a fejedben, abból nem lehet megélni, mondja a tanár. Dehogy nem, tanár úr, tetszene látni a nővéremet. Két horgász pecázik a vízparton, nem sokára a közelben feltűnik egy gyászmenet. Az egyik horgász feláll, megemeli a kalapját és meghajol, a társa megjegyzi. Milyen rendes ember vagy te? Magára hagyod a pecabotot, felállsz, kalapot emelsz, meghajolsz a gyászmenet előtt. Hát, ennyit azért megérdemel a feleségem. Borsó Lujzika azt mondja társaságban. Én csak olyan emberhez tudnék férjhez menni, aki már tudja, mi az élet, aki már szenvedett, szóval egy özvegyemberhez. A feleség és a férje beszélget. Mire gondolsz, drágám? Semmire. De hisz, a semmire nem lehet gondolni. Dehogy nem, arra gondolok, hogy mit kaptam tőled tavaly születésnapomra. Salátáné azt kérdezi a háztartási alkalmazottól. Nem értem, Rózsi, miért akar elmenni tőlünk, hiszen olyan jó helye van itt nálunk? Igaz, nagyságos asszony, csak az a baj, hogy a Pistikét sétáltatni kell vinni, és ég a pofám, mert azt hiszik, hogy az enyém. Titoktartó nő
a világon nincs, mondja valaki egy társaságban. Ez tévedés, mondja erre Retek úr. Én például már 20 éve képtelen vagyok megtudni a feleségemtől, hogy mire költi azt a rengeteg pénzt. Mondja, kislány, mit szólna, ha felcsalnám a lakásomra, és magamévá tenném? Nem is tudom, mert etéren még tapasztalatlan vagyok. Eddig akárhányszor felcsaltak, ilyet még nem kérdeztek. A csinos Paprikáné vállópert indít az ura ellen, és a tárgyaláson sírva panaszolja. Én nem bírom ezt az életet tovább, a férjem úgy bánt velem, mint egy kutyával. Hogy? Kérdezi részvéttel a bíró. Talán verte magát? Azt éppen nem, de azt akarta, hogy hű legyek hozzá. Bogyó meséli magnak. Az én feleségem a leghiúbb nő Pesten. Na ne mondd. De mondom, a vendéglőben is mindig tükörtojást rendel, hogy abban is megnézhesse magát. Tudod, fiam, nem soká egy kis testvért hoz neked a gólya. Hát de apu, minek kell neked a gólyával kefélned, amikor a mama olyan csinos? Mondd csak, te szereted a buta, piszkos, rendetlen nőket? Nem én. És akik isznak is? Írtózom tőlük. Akkor mondd meg, mit akarsz a feleségemtől? Salátának megsúgják rossz akarói, hogy a felesége félrelép. Saláta nem hisz a súgásnak, egyszer aztán váratlanul betoppan, és a feleségét az ágyban találja a legjobb barátjával, Cukkinival. Rettenetesen csóválja a fejét. Nem értelek téged, Cukkini, nekem kötelességem, de te? Munkahelyi ártalom. Ha a teniszjátékosok szakmai ártalomként teniszkönyököt kapnak, miben szenvednek a nőgyógyászok? Csőlátásban. Két férj beszélget, természetesen az asszonyokat szidják. Azt mondja az egyik bosszúsan: az első férfit, aki megnősült, fel kellett volna akasztani. Nézd, az elsőnél még van némi magyarázat, de a második már valóban hülye volt. Az ifjú asszonyka első ebédjét tálalja az urának, aki némán eszi a húst. Az asszonyka félve kérdi az ebéd végén: mondd csak, talán nem íz lett? Pedig a szakáskönyvből csináltam. Lehet, csillagom, de máskor talán próbáld ki a lapokat, mert a fedele kicsit kemény volt. Mit parancsol, uram? Mindegy, csak nagy legyen, hideg, és sok vodka legyen benne. Na, akkor jöjjön, bemutatom a feleségem. Padlizsán azt kérdi Cikóriától a kávéházban: na, mondd csak, milyennek találod a kis feleségemet? Fejedelmi nő. Na, azért ez túlzás. Egyáltalán nem, kedves barátom. Ha nem volna bajusza, hasonlítana Napóleonhoz. Miért rázza magát a kakas, amikor leszáll a tyúkról? Mert nincs keze, hogy eltegye.
A férj megcsalja a feleségét a titkárnőjével, de viszont észreveszi, hogy a nagy szexcsata eredményeképpen a vállán egy harapás nyom maradt. Amiközben megy hazafelé, azon töpreng, mit mondjon az asszonynak. Belép a lakásba, a kutyájuk szalad felé. Hirtelen az ötlettől vezérelve elkezd birkózni az állattal. Ezután pedig mutatja a vállát a feleségének. Nézd csak, drágám, mit csinált velem ez a dög? A felesége széthúzza a blúzát. A semmi, nézd meg, az én melleimmel mit művelt? A csinos fiatalasszonytól kérdik a kolléganői. Nagyon fáradtnak látszol, nem aludtad ki magad? Nem, a postás hajnali 5-kor felébresztett. De ez volt az utolsó eset? Miért? Bepanaszoltad a főnökénél? Nem, csak többet nem alszom bele. Az aggódó szülők nagy nehezen beleegyeznek, hogy kislányuk egy buliból csak másnap reggel jöjjön haza. De viszont ezért egész éjjel nem jön álom a szemükre. Végre megrezzen a kulcs az árban. Na mi volt? Esnek neki a lányoknak. Jaj, isteni klassz volt. De mégis mit csináltatok? Hát, mindjárt az elején sokat ittunk. Csak nem lettél rosszul? Nem, apa, ne aggódj. Csak szörnyen melegem lett. Csak nem kezdtél el vetkőzni? Nem, apa, ne izgulj. Csak a blúzom cipzárát húztam le hátul a nyakamnál egy picit, aztán a farmer cipzárát elől a hasamnál, icipicit. És ez neked nem sok? Nekem nem lett volna sok, amikor minden mást a többiek csináltak. Olyan kedves volt mindenki, és amikor aztán elkezdtem fázni, rám feküdtek a fiúk, hogy ne dideregjek. Rád feküdtek, és ezt te csak így mondod? Tudod, hogy mondják az ilyet, te? Én nem tudom, hogy hívják az ilyet. Én csak azt tudom, hogy mostantól kezdve ez lesz a hobbim. A tanítónéni megkérdezi az iskolában, hogy melyik családnak ki a védőszentje. Jelentkezik a kis Jancsi és közli, hogy nekik Szent Péter a védőszentjük, mivel hogy a mennyország kapusa, és majd tőle várnak bebocsájtást a mennyországba. Jól van, Jancsika, mondja a tanítónéni. Jelentkezik Péterke is, hogy az ő családjukban Szent Ferenc a védőszent, mivel hogy életében annyi jó cselekedetet hajtott végre, őt is megdicséri a tanítónéni. Pistike már majdnem kiesik a padból, annyira jelentkezik, mire a tanítónéni felszólítja. Na Pistike, a te családodban ki a védőszent? Aba Sámuel. Ugyan Pistike, hogy lehet Aba Sámuel a védőszent? Úgy tanítónéni kérem, hogy az éjjel meghallottam, amikor anyukám egyfolytában azt fohászkodja, hogy ne hagyd abba Sámuel, ne hagyd abba Sámuel. Oszkár elhatározza, hogy most már ideje lenne szexelnie Arankával, de viszont fogalma sincs, hogy hogyan kell csinálni. Elhatározza hát, hogy meglesi a bátyját, ezért titokban elrejtőzik a kocsiban, a hátsó ülés alá. A bátyja munka után bevágja magát az autóba, és irány a gyors büfé, ahol megáll az egyik csinos eladólány mellett. Jössz? Aha. Kihajtanak a város szélére, ott az út szélén a bátyja leállítja az autót, és a lány felé fordul. Benne vagy egy kis szexben? Most? Nem, dehogy is. Akkor menj haza gyalog! Kiabál a tesó, kinyitja a kocsi ajtót, és kidobja a lányt az autóból. Aztán dühösen hazamegy. Oszkár örömében Majki bújik a bőréből, hiszen tudja már, hogy hogyan is kell csinálni a dolgot. Felpattan a biciklire, odaszáguld Arankához, és neki szegezi ezt a kérdést. Jössz? Aha, válaszol Aranka, és felszáll Oszkár mögé. Kérnek a városból, ahol is Oszkár hátrafordulva megkérdezi. Benne vagy egy kis szexben?
Igen. Oszkár erre csalódottan felkiált. A francba. Most mehetek haza én gyalog. Juliska, a gyönyörű fiatal lány kapál a TS földjén. Arra megy Jancsi és megszólítja. Te Julis, olyan gyönyörű vagy, hogy megfognám azokat a telt kebleidet? Mégis mit képzelsz, Jancsi? Te Julis, adok 5000 forintot, ha megfoghatom. Hát, ha adsz 5000 forintot, akkor jól van. Jancsi adja a pénzt, megtörténik a dolog. Jancsi folytatja. Olyan kívánatos vagy, megsimogatnám ott a lábad között, adok megint 5000 forintot. Ha adsz 5000 forintot, akkor jól van, csak gyere, menjünk oda a bokorba. Jancsi adja a pénzt, megsimogatja és folytatja tovább. Te Julis, most már annyira kívánlak. Úgyis itt vagyunk a bokorban, adok 30 000 forintot, ha magamévá tehetlek. Jól van akkor, ha adod a pénzt? Megtörténik a dolog, Jancsi megszólal. Na jól van, most már megyek. Juliska megigazítja a szoknyáját és folytatja a kapálást. Nem sokkal később arra jön a TS elnök. Juliska, láttad erre a Jancsit? Igen, láttam. Kiküldtem vele a fizetésedet. Odaadta? A 80 éves bácsika feleségül vesz egy 25 éves leányzót. Eljön a nász éjszaka, a feleség, gondolván, hogy férjét elfárasztotta a ceremónia. Külön hálószobában készül nyugovóra térni, amikor is kopogtatnak az ajtón. Az öreg az befekszik a felesége mellé, mikor végeznek, jó éjszakát kíván az arának, majd eltávozik. A mennyasszony már majdnem elalszik, amikor ismét kopogtatnak. Ismét az öreg az szerelemre éhesen. Amikor befejezik, az öreg ismét jó éjszakát kíván és elmegy. A mennyasszony megint majdnem elalszik, de ismét kopogtatnak. Kinyitja az ajtót, és ismét a férje áll ott. Amikor befejezik, a leányzó nem hagyja szó nélkül az esetet. Áruld már el, hogyan csinálod? Amilyen férfiakkal eddig dolgom volt, hiába voltak fiatalabbak, nem bírtak 3-szor egymás után. Honnan van ennyi energiád? Mire az öreg kicsit meglepetten. Hogyan? Hát már jártam itt ma este. Egy fiatal fiú eltéved az erdőben. Napokig bolyong, még egyszer csak találkozik egy borzasztóan vén, iszonyatosan csúnya vénasszonnyal. Szervusz, fiam! Én egy elvarázsolt királylány vagyok, csodás idomokkal. Ha magadévá teszel, visszaváltozom szép fiatal szexbombává, és attól kezdve azt csinálsz velem, amit akarsz. A vénasszony meglehetősen visszataszító volt, de a lehetőség igen vonzó. A fiú legyűrte magában az undort, és ha nagy nehezen is, de megtette, amit a szipírtyú kért. El is aludt rögtön, úgy elfáradt. Amikor felébredt, ugyanaz a csúf, vén csorosztja feküdt mellette, akit néhány órával korábban magáévá tett. Hé te, azt ígérted, hogy gyönyörű szexbombává változol? Hány éves vagy te, fiam? 20. Na, ez szép. 20 éves vagy, és még mindig hiszel a mesékben? Új pap érkezik a plébániára, és rögtön az első nap át is adja neki a főpap a gyóntatószéket. Azonban meghagyja neki, hogy ha nem tudja, melyik gyónásra mennyi imádságot kell kiszabni, csak szóljon ki bátran, hátul lesz a kertben. Jön is az első gyónni vágyó ember, egy fiatal nő. Milyen bűnt követett el, lányom? Paráználkodtam. Mégis hogyan? Szoptam. Gondolkodóba esik a fiatal pap, nem tudja, hogy milyen mértékű büntetést szabjon ki rá, ezért kiszól az idős papnak. Atyám, te mennyit szoktál adni egy szopásért? Hát tudod, te még új vagy itt, neked maximum 1000-est adok érte. Mit mondott Hófehérke, miután szeretkezett az összes törpével? Na, ez a hét is gyorsan elment.
Kón a hitvesi ágyban fekszik asszonyával, bekopog az ablakon a barátja, Grün. Te Kón, nem veszed észre, hogy kell félik a feleségedet? Hát ne hülyéskedj, hát itt fekszem mellette. Gyere ki, hogyha nem hiszed el, és győződj meg róla. Kón nagy nehezen kikászálódik az ágyból, és az utcára kimenve benéz az ablakon. Barátja ezzel beugrik az ablakon, és azonnal munkába kezd. Magáévá teszi az asszonyt, Kón felkiált. Az anyját, innen tényleg úgy látszik? Két szőke nő beszélget. Te próbáltad már úgy a barátoddal, hogy a másik lyukba? Hülye vagy? Nem akarok én teherbe esni? Hogy tudod megakadályozni, hogy egy férfi szexelni akarjon veled? Menj hozzá feleségül. A farmer felesége elmegy az ügyvédhez. Ügyvéd úr, szeretnék elválni, mert a férjem állandóan mindenféle szexuális aberrációra kényszerít. Tegnap is a csirkéket nézegettem, amikor mögém lépett, és hátulról a magáévá tett. De hölgyem, 5 éve ismerem önöket, eddig úgy tudtam, hogy nem is tartanak otthon csirkéket. Ez nem is otthon volt, hanem a hentesnél. Mi az igazán biztonságos szex? Amikor a férfi és a nő háttal állnak egymásnak, és akkor mennek el, amikor akarnak. Csörög a telefon, a férj veszi fel. Nem akar egy új mosógépet? Szól bele a telefonos ügynök. Nem, én nem válok el. Két nő beszélget. Mondd, a hímvesző mérete szerinted is elhanyagolható az örömszerzés szempontjából? Persze, kivéve ha kicsi. Az amerikai, az orosz és a francia szexológus beszélget, mikor felmerül, hogy ki hány szexpózt ismer. Mire a francia? Én 100-at. Nyugi, majd önt is meghallgatjuk. Az amerikai. Én bevallom, 5-öt. Én 100-at. Nyugi, önre is sor kerül. Erre megszólal az orosz. Hát tudják, mifelénk nem ilyen fejlett a szexuális kultúra. Én sajnos csak a klasszikus, felül a férfi, alul a nő pózt ismerem. Erre a francia. Én 101-et. A vadász magához veszi a legjobb puskáját és elhatározza, hogy kimegy az erdőbe, megölni a nagy medvét, elmegy a sziklához, a medve barlangjához, majd a barlang bejáratánál bekiabál. Gyere ki, nagy medve, ütött az utolsó órád! Brum, brum, hallatszik belülről. A hangok egyre közelednek, majd amikor elérkezik a pillanat, a vadász céloz, és csit-csat, bim-bum, kilövi az összes golyóját a medvére. A hatalmas hangzavar után lassan minden elcsendesedik, a porfelhő is elszáll, megjelenik a medve és oda megy a vadászhoz. Ez nem sikerült, vadász. Most 2 lehetőséged van, vagy furujázol, vagy megeszlek. Nincs mit tenni, gondolja a vadász. Bármilyen megalázó is kiszolgálja a medvét. Ezek után nem tud nyugodni a vadász, megesküszik, bármi is lesz, ő megöli a medvét. Néhány nap múlva a vadász összeszedi a környék összes vadászát, és így többet magával megy el ismét a medve barlangjához. Bekiabál a vadász. Gyere ki, nagy medve, ütött az utolsó órát! Brum, brum, hallatszik belülről. A hangok egyre közelednek, amikor az összes vadász céloz, és telelövöldözik a barlang bejáratát. A hatalmas zaj lassan elnémul, minden elcsendesedik. Ekkor is a medve előjön a barlangból, és oda megy a vadászhoz. Ez megint nem sikerült, vadász,
Most ismét van két lehetőséged, vagy furujázol, vagy megeszlek. Bármilyen kellemetlen is, a vadász megint az életben maradást választja. A hatalmas szégyentől napokig nem tud a vadász aludni. Összeszedi minden erejét, és elmegy a helyi katonasághoz. Segítséget kér, majd tankokkal, ágyúkkal, páncéltörő gránátokkal felszerelve egy egész hadsereggel megy ki a medve barlangjához. Miután a katonák elfoglalták harcállásukat, a vadász bekiált a barlangba. Gyere ki, te nagy medve! Ütött az utolsó órád! Brum, brum! Hallatszik belülről, a hangok egyre közelednek, és ekkor a hadsereg akcióba lép. Szétlövik a sziklát, felrobbantják a barlangot. Miután az összes lőszer elfogyott és minden romba dőlt, a lövöldözés abba maradt. Minden elcsendesedett, és ekkor megbozdulnak a kövek. A medve feláll, lerázza a port magáról, és oda megy a vadászhoz. Te vadász, te nagyon gyanús vagy nekem. Te nem vadászni, hanem furujázni jársz az erdőbe. A fiatalember esküvőjét követően baráti társaságot hívott össze. Kérdezgették a barátok, hogy milyen az asszonyka. Minden rendben? Semmi probléma? Minden rendben? A 10 éves házassági évfordulójuk után összehívta a barátait egy kis beszélgetésre. Kérdezgették a barátok, hogy milyen is az asszonyka. Minden rendben? Semmi probléma? Jól megvagytok? Minden rendben? Nincsenek konfliktusok? Rendesen éltek? Minden oké. Telt az idő, majd az 50. házassági évforduló után, mint eddig, ismét találkozik a barátaival, akik szokás szerint kérdezgetik. Mondd már meg őszintén, tényleg rendben vagytok? Persze, semmi probléma. Hát de most őszintén, már leéltetek 50 évet. Soha nem jutott eszedbe, hogy elválj. Elgondolkozik, majd kisvártatva válaszol. Nem, az, hogy elváljunk, hát, az sosem jutott eszembe. De az, hogy megöljem, az igen. Az öreg hölgy elmegy a falu plébánosához, és pironkodva mondja neki. Tisztelendő úr, a gyerekemtől kaptam 2 lány papagájt karácsonyra, de viszont valami rossz házból származhatnak, mert nagyon csúnyán beszélnek. Szégyellem elmondani, de egész nap azt rikácsolják. Hé, mi k***vák vagyunk, gyertek dugni! A plébános tudja a megoldást. Hát tudja, van nekem 2 fiú papagájom, azok itt a templomban nőttek fel, és egész nap imádkoznak. Zárjuk össze a madarakat, biztos jó hatással lesznek az enyémek az öneire. Be is teszik a 2 ájtatos papagáj kalitkájába a lányokat, akik azonnal rikácsolni kezdenek. Hé, mi k***vák vagyunk, gyertek dugni! Mire az egyik templomi papagáj kenetteljesen odafordul a kollégájához. Tedd el az olvasót, Benedek testvér, imáink meghallgatásra találtak. Négy férfi elment golfozni az egyik délután. Miután végeztek, az egyik elindult, hogy rendezze a számlát. A másik 3 elkezdett beszélgetni a fiaikról. Hát tudjátok, az én fiam, az építkezési vállalkozó, olyan sikeres, hogy az egyik barátjának adott egy házat ajándékba. Az enyém, az autóügynök, már 3 városban van ügynöksége. Annyira megy neki, hogy a múltkor adott az egyik barátjának 2 Mercedest. Hát tudjátok, az én fiam bróker, annyira sikeres, hogy egy hatalmas részvénycsomagot adott az egyik barátjának. Hát tudjátok, az én fiam meg homoszexuális. Nem vagyok túl boldog emiatt, de biztos jó lehet, mert a 3 legutolsó barátja adott neki egy házat, 2 autót és egy hatalmas részvénycsomagot. Megy a székely meg a fia a faluban, elérkeznek a kocsmához, megszólal a székely. B, megyek ide kicsinkét, édes fiam,
Várjál meg ide, künn! Bemegy a székely, eltelik 1 óra, 2, 3, 4, 5. Úgy 5 óra múltán kijön részegen a székely, megszólal a fia. Édesapám, hát maga olyan, mint a kutya farka. Hát azt miért, édesfiam? Mert igen könnyen bemegy valahova, azt nehezen gyűn ki. Gondolkozik a székely, vissza kéne vágni erre. Már majdnem hazaérnek, amikor megszólal. Édesfiam, hát te meg olyan vagy, mint anyád p***cia. Hát azt miért, édesapám? Mert minél nagyobb vagy, annál kevesebb örömöm van benned. Egyszer egy haverom titkárnője mondta egy társaságban, az ember sok mindent lenyel a főnökétől. Egy úr házassági ajánlatot tett egy dúsgazdag előkelő hölgynek. Az asszony meghallgatja az ajánlatot és következőképpen válaszol. Először ígérje meg, hogy lemond a dohányzásról. Megígérem. Másodszor fogadja meg, hogy sosem jár vendéglőbe. Megígérem. Harmadszor jelentse ki, hogy a kapukulcsot soha nem viszi magával. Kijelentem. Végül tegyen ünnepélyes fogadalmat, hogy édesanyámat a házába fogadja. Megfogadom. Erre a hölgy kifakad. Eszem ágában sincs ilyen gyámoltalan, pipogya fráterhez feleségül menni, mint ön? A pszichiáter megkérdezi a beteget. Mit szólna hozzá, ha a feleségét egy másik férfi karjaiban találná? Semmit. Elég büntetés az egy férfinak, hogy a feleségemet ölelgeti. Kovács és kovácsné otthon üldögél vasárnap délután. Az asszony újságot olvas, és egyszer felnéz belőle. Hogy ez milyen érdekes, Benő? Azt olvasom itt, hogy Afrikában van egy törzs, amelynek a férfi tagjai egy lóért bármikor elcserélik a feleségüket. Ugye, Benő, te nem lennél képes erre? Dehogy szívem. Ma, amikor mindenkinek autója van, hát mit csinálnék egy lóval? Kovács úr elmegy az idegorvoshoz vizsgálatra. A felesége hűségesen elkíséri. Az ideggyógyász megvizsgálja a férfit, elvégzi a tesztelést, majd megállapítja. Önnek igen súlyos idült gátlása van, ami megfosztja minden életörömtől. Halkabban az Istenért, hát kinn ül az előszobában. Az öregek otthonában szórakoztató estet szerveznek, amelynek keretében Mário, a hipnotizőr műsora szenzációsnak ígérkezett. Több kilométer sugorú környékről jöttek az emberek, hogy lássák a híres illúzionista műsorát. Ahogy Mário az előadó terembe lépett, bejelentette. A szokásossal ellentétben, miszerint a hipnotizőr felhív a színpadra 2-3 embert, hogy transzba hozza őket, én az egész nézőtér akaratát fogom az irányításom alatt tartani. A közönség már is izgalomba jött, amint Mário egy antik zsebórát húzott elé a mellényzsebéből, ám ekkor valaki bekiabált a közönség soraiból. Mondja, mit akar azzal az ócska vacakkal kezdeni? Szeretném, hogyha mindnyájan rajta tartanák a szemüket ezen az antik órán. Ez egy nagyon különleges óra. 6 generáció óta van a család tulajdonában, varázs ereje van. Ezután elkezdte lassan előre-hátra himbálni az órát, miközben halkan, varázslatosan dünnyögte. Figyeld az órát, figyeld az órát, figyeld az órát! A tömeg elbűvölten figyelte a himbálódzó, csillogó, villogó órát. Több száz szempár nézte az óra ingását, ám egyszer csak kicsúszott a hipnotizőr ujjai közül, és a padlóra esve 100 darabra törött. Beszarás! Ezután pedig 3 hétbe tellett, míg kitakarították az öregek házát.
János gazda hazafelé menve látja, hogy a szomszéd Jóska éppen keféli az ő szűz Juliska lányát egy szénakazal tövében. Ezután felháborodva rohan az ügyvédjéhez, hogy a törvény erejével szerezzen elég tételt. A lányán ért szégyenért, keresetlen szavakkal elmondja, hogy mit látott, de az ügyvéd kioktatja. Gazduram, ilyen szavakkal nem lehet az esetet a bíróságon előadni. Ott nagy tekintélyű emberek ülnek, akik nem szeretik a közönséges, durva beszédet. Magának azt kell mondania, hogy szemtanúja van annak, amikor a szomszédék Jóskája elővette a hímét, behelyezte a maga Juliska lánya személy ajkai közé, és ezáltal látta, hogy nemileg közösültek. Érti? Értem én, kérem, hogy ne érteném. Bízza csak ide az ügyvéd úr. Nem lesz ott hiba a beszéddel. Eljön a tárgyalás napja. A bíró felkéri János gazdát, hogy mondja el, mi a panasza. Hát tudja, kérem, az úgy volt, hogy mentem haza a mezőről, és látom ám, hogy a szomszéd Jóska a szénakazal tövében elővette azt a hímes nagy farkát, behelyezte az én Julis lányom szemérmetes nagy p***ciába, és bár az ügyvéd úr azt állítja, hogy nemileg közösültek, hát én tisztán láttam, hogy p***ztak. Egy fiatal srác mamája sokat csalódott a férfiakban, ezért azt mondja a fiának: édes fiam, vigyázz a nőkkel, mert ha oda teszed a nemes szervedet, az leharapja. A fiú tele gátlásokkal elvégzi az orvosi egyetemet, közben a mama meghal. Már 10 éve praktizál fogorvosként, de viszont a nőkkel még nem volt kapcsolata. Amikor is meghívják egy megyei konferenciára, ahol találkozik egy kedves kolléganővel, beszélgetnek, és a hölgy meghívja egy kávéra a szobájába. A meghitt beszélgetés végén a doktor úr felkel, hogy ő távozik, mire a hölgy: mi a baj, nem tetszem neked? De, csak nekem megmondta az édesanyám, ha oda teszem a nemes szervem, az leharapja. Hát mondd csak, orvos létedre, hogyan lehetsz ilyen buta? Most figyelj, levetkőzöm, végigfekszem az ágyon, és nézd csak meg, nincsenek ott fogak, hidd el, csak jó lehet. A hölgy ledobja az zakót, a szoknyát, az inget, a harisnyatartót, harisnyát, melltartót, bugyit, ezután pedig végigfekszik az ágyon, felhúzza a térdét, széttárja a lábait. Az orvos nézegeti, fogdossa, ezután pedig így szól: ilyen fogínnyel nem is csodálkozom, hogy kihullottak a fogaid. Pista bácsi külföldön jár, és vesz egy csörgőórát. Első éjszaka nem tud aludni, elégedetten hallgatja, hogy ketyeg az óra. De viszont egyszer csak a ketyegés megszűnik. János bácsi felszökik, felkölti a feleségét is. Az félálomban kérdezi: mi a baj, Pista? Miért keltesz fel? Hát olyan jól aludtam. Asszony, áll ez a vacak. Akkor szexeljünk. Miért nem tud a férfiak több mint 50%-a szex után egyből elaludni? Mert még előtte haza kell menniük. Feleség a férjnek: ma van a házassági évfordulónk, drágám. A rohadt életbe. Miért pont akkor mondasz ilyeneket, amikor eszem? Kocsiban ülünk barátnőmmel. Tudsz a vezetés mellett másra figyelni? Beszélgetni akart, vagy mit tudom én? Ja, de akkor köp ki a rágód, mert ha rácsavarodik, akkor belehalhatok egy esetleges keringési elégtelenségbe. A házaspár az egybekelésük 30. évfordulóját ünnepli. A nő megkérdezi a férjét: drágám, mire gondoltál ezelőtt 30 éve? Hát arra, hogy szétdugom a puffod, és löttyetre szívom a melleidet.
És most mire gondolsz? Arra, hogy sikerült? Esküvő után. Tudod, drágám, én egy olyan helyre szeretnék menni, ahol még sosem voltam. Igen? Akkor irány a konyha?